Ildi vagyok, a Brain Bar Agenda menedzsere. Biztos ti is kerültetek necces helyzetbe lányként az utcán. Találtam valakit, aki válaszokkal szolgálhat. Egy profi küzdősportolót. Eljöttem hozzá, úgyhogy lássuk, mit tanácsol. Hello! Hello! Szia! Hogy vagy? Hát elég izgulok. Készen állsz? Nem vagyok benne biztos, de vannak kérdéseim. Szerintem jó lesz. Bajod biztos, hogy nem fog történni. Mehetünk? Rendben. Először is azon gondolkoztam, hogy rengeteg kérdésem van ez az egész témával kapcsolatban. Úgyhogy valami olyasmivel gondoltam, hogy esetleg elkezdhetnénk, ha neked is megfelel, hogy csomószor kerülök olyan helyzetekben, amikor egyszerűen csak így megtalálnak, és elkezdenek hozzám beszélni, és rám néznek, és meg akarnak fogni, akár tömegközlekedésen, stb. És eddig egész jól kikerültem ezekből a helyzetekből, úgyhogy még nem ért kudarc ebben a témában, úgyhogy az lenne alapvetően a felvetésem, hogy ez úgy lehetséges, de nem vagyok benne biztos, hogy ez így van. Te egyébként erről így mit gondolsz? Már arra gondolsz, hogy minden helyzetből ki tudod dumálni magad. Eddig sikerült, tehát hogy eddig sikerült. Hát ez szuper, szerencséd volt. Oké. Nagyon sok múlik azon, hogy maga a helyzet, amiben belekeveredtél, az micsoda, és ezt leginkább onnan közelíteném, hogy egyébként a támadód vagy zaklatód mit akar tőled. Az erőszak típusát ketté választanám szociális és aszociális erőszakra. Szociális erőszak a klasszikus, nevezzük ezt kötözködésnek, ahol két emberi lény valamilyen formában interakcióba kerül. Ami talán kibeszélés szempontjából problémásabb lehet, az aszociális, ilyen ragadozó típusú erőszak, tehát ha valaki konkrétan akar tőled valamit, és az a valami az legyen mondjuk a pénztárcád, a telefonod, a táskád, vagy mindenféle egyéb női bájaid, akkor arról nagyon nehéz lesz őt lebeszélni. Mert igazság szerint ott ő megpróbál téged dehumanizálni, ott egy darab valami vagy, ami el akar követni valamit. Ezt most jól értsd, és egy valamivel nem beszélget az ember, valakivel beszélget az ember. Szóval hogy akkor ezt a különbséget kéne elsőre így megérezni, hogyha valaki közeledik felém, hogy akkor ő most úgymond tárgyasítani akar-e engem? Pontosan. Okay. Egyébként még csak azt sem állítanám, hogy egy ragadozót semmiféleképpen nem lehet meggyőzni vagy lebeszélni arról, amit csinálni akar, de ez nem csak rajtad múlik. Intelligencia szintjén, milyen kulturális körből érkezett, hány ilyen dolgot csinált már életében. Rendben, akkor eddig értem, tehát hogy ott kéne felmérnem nekem azt, hogy a támadónak milyen intenciói vannak, amikor így elkezd belépni a terembe, vagy... Akár igen, de én azt gondolom, hogy ez egyfajta picikét defenzív gondolkodásmód, amikor az ember egy picikét figyel maga köré, amikor így megpróbálja fölmérni azt, hogy mi történik körülötte, egyébként milyen emberek vannak körülötte, és mondjuk ez milyen környezetben történik, abból azért nagyon sok minden adódhat. Tehát akkor ennyi úgymond elég is úgymond, hogyha én ezt jól felmérem a helyzetet, akkor innentől kezdve már menni fog, és ki fogom tudni magam beszélni. Hát ezt nem gondolom. Oké. Már csak azért sem gondolom, mert nem biztos, hogy egy nyelvet beszélsz a támadóval, és most nem a magyarra gondolok. Lehet, hogy ő a te szavaidat nem is fogja érteni, és ez visszafele is így van, sőt, esetleg nem is számítasz arra, hogy ilyen hangot fognak veled szemben megütni, azért az ember nagyon meg tud döbbenni ilyenkor. Oké, tehát akkor lehet, hogy én túlzottan egy ilyen rózsaszín szemüvegen keresztül nézem így a világot, és mindenkit így megpróbálok így segíteni, meg bármi ilyesmi, de ez egy teljes, hát nem mondom, hogy teljes tévedés. Azt én sem mondom, hogy teljes tévedés, de azt mindenképpen mondom, hogy biztos, hogy nem működik minden helyzetben. Rendben, hallottam egy csomó érvet innentől kezdve eddig tőled, de én szeretném, hogy esetleg bebizonyíts nekem, hogy ez tényleg nem működik, mert eddig még nem vagyok meggyőzve, viszonylag magabiztos vagyok ebben a helyzetben, úgyhogy esetleg be tudnál nekem bizonyítani? Elképzelhető. Ehhez szerintem föl kellene állítanunk egy szituációt, amit neked valamilyen módon az általad gondolt verbális eszközökkel meg kellene oldanod. Nyilván ez akkor lesz korrekt és egyenértékű, hogyha ebben én is csak verbális eszközöket használok, és azon kívül nagyjából semmit. Rendben, hát akkor lássunk hozzá. Hello baby, de ki ott jól nézel ki. Hello. Nagyon csini vagy, figyelj már, te mit keresel itt? Hát a villamos megállóba próbálok eljutni. Nem szoktak ilyen jó csajok erre felemászni. Ez nagyon elkérhetem a számodat, nem. ugye? Hát ez nagyon kedves tőled, de most ha ezt megbocsátod, akkor egy nemet. Ne haragudj, de ezt nem tudom megbocsátani, nagyon ritkán járnak el. Ennyire szalpali azért nem vagyok, nem? Hogy a számod legalább nem, ez abszolút nem neked szól, csak sajnos nekem már van vőlegényem, úgyhogy másoknak... Ne haragudj, de ezt nem tudom elfogadni, sajnos tényleg. Az a minimum, hogy megiszol velem egy kávét itt. Nem, ez nagyon kedvesed, köszönöm, de már ittam ma 2 kávét is. Igen, de ez nem kérdés volt. De mégis, ha megengeded, akkor nem engedem meg. Ezt én nem engedem meg. mondani. Egy kávé nélkül nem foglak elengedni, ez nagyon egyszerű. De azt a kávét nélkülem is meg tudod inni, úgyhogy... De figyelj, te
vagy eljössz velem kávézni, vagy nem mész innen sehova. Szerintem ez tök egyszerű Nincs kérdés. szükség ilyen nyelvezetre egy ilyen De ez helyzetben, az én nyelvezetem, mi vagy te valami értelmiségi? Hát nem, Hát ezt ilyen, mégis hogy gondolod? nem akartam ezt mondani feltétlenül, de Mit az is dolgozol? kommunikációban dolgozom. Az remek. Hát akkor ezt szerintem itt most nagyjából b***hatod a kommunikációt, de csillagvirág, vagy eljössz oké, velem kávézni, oké. vagy itt a sarkon ejtjük meg a Nem, dolgot. És akkor itt sokkal-sokkal egyszerűbb lesz. Ez most már ebből szerintem Kellemetlen, mi? Nagyon-nagyon kellemetlen, ez igaz? ebből elvégeztem. És nem jutottam ki a helyzetből. Hát nem túlzottan sikerült elmenekülnöm, de azért kíváncsi vagyok egyébként, hogy szerinted hogyan teljesítettem ebben a feladatban. Szerintem cuki volt. Csináltál egyébként nagyon hasznos dolgokat. Ha a konkrét fizikai önvédelmi részét néznénk, például az, hogy a kezed folyamatosan magad előtt volt, az egyébként egy nagyon hasznos dolog. Tehát próbáltál ugye teret nyerni, távolságot nyerni, csak nyilván nem nagyon hagytam. Picit úgy láttam, hogy az volt a legnehezebb, hogy nem volt számodra egyértelmű a helyzet, mert én nem léptem át olyan határt, amire azt mondják egy önvédelmi tanfolyamon, hogy na most megfogtam a csuklódat, igen, és ez már egy támadás, ebből szabadulni kell. Igen. De ettől függetlenül valahogy az egész dolog az elejétől kezdve kedvesen erőszakos volt. És a támadó azt is nagyon pontosan tudja, hogy amíg nem lép át egy határt, addig te rettentő kedves szeretnél lenni, mert beleid egészen kislánkorod óta azt nevelik, hogy az emberekkel nagyon kedvesnek kell lenni. Csak mi az a pont, amíg az emberekkel kedvesnek kell lenni, amikor már egyértelműen nem enged tovább, egyértelműen eléd lép, a másik irányban is eléd lép, és nagyon kedvesen, nagyon mosolyogva, de elég egyértelműen mutatja azt az utat, ami a helyzetből kifele vezet, és az csak egy út, és azt te nem akarod. Tehát ha lett volna nálad most egy gázspré, most vegyünk egy példát, akkor nem gondolom, hogy lefújtál volna bármelyik ponton. Nem érezted olyan veszélyesnek a helyzetet. Pedig a helyzet több ponton nagyon veszélyes volt. Említetted ezt a szociális erőszak témakört is, és azokban a helyzetekben akkor miképp kéne viselkedni, vagy arra van valamilyen megoldáskulcs, vagy megoldásrendszer, ami működhet? Működhet, azért a szociális erőszak sem ennyire egyszerű, ennek is vannak különböző típusai. Inkább a hátunátot említeném, jó? Mert az a tipikus, hogy egy ilyen helyzetben az emberek nagyon nagy része szeretne fölé kerekedni a másiknak. Erre azt szoktam mondani, hogy az önvédelem az nem én védelem. A helyzetet túlélni, a helyzetet megúszni nem ugyanaz, mint a helyzetet megnyerni. És én azt gondolom, hogy az önvédelemnél a legfontosabb cél az az, hogy onnan el tudj menni, és másnap tudj ezen gondolkodni. Hát azt hiszem, hogy bár próbálkoztam a szituációban, hogy legyen mit mondanom, de úgy érzem, hogy ebben a helyzetben nem nagyon van mit mondanom, úgyhogy Attila, meggyőztél. Nem hiszem, hogy... Pedig ügyesen forgattad a szavakat. Hát, köszönöm, de szerintem meggyőztél ebben a helyzetben. Hogy... Köszönöm szépen. Tehát az előző mítosznál láttuk, hogy vannak olyan helyzetek, amik úgy eléggé kiszámíthatatlanok, mert nem tudod, hogy ki az, akivel szembe jön, ő milyen karakter, mit fog mondani, stb. De van egy csomó olyan helyzet, amit azért elég jól lehet modellezni. Például, hogyha valaki el akart tőlem rabolni valamit, és arra már kigondoltam mindenféle szenáriókat, hogy akkor én mit csinálnék. És ezeket szerintem elég jól azért át lehet gondolni mindenkinek egyének, hogy mit tegyen, és akkor talán nem esek annyira pánikba. Elképzelhető. Egyébként nagyon jól látod, ha már egyszer végig gondoltad, akkor már van róla valamiféle lenyomat. Ennél egy picikét ez szerintem bonyolultabb. Az, hogy egyébként mit cselekszünk, az a gondolatainktól is függ persze, de főleg stressz helyzetben, intenzív érzelmi állapotban az emberek intenzív érzelmi választ adnak. És az érzelmi válasz az a gondolati cselekvés szabályozást nagyon csúnyán tudja kiütni. Tehát gondolok valamit, hogy ezt tenném egészen addig, amíg bele nem kerülök egy olyan intenzív érzelmi állapotba, ahol valószínűleg teljesen mást fogok cselekedni. Ha érzelmi memóriában rögzültek már olyan cselekvések, amik már hasonló helyzetben segítettek megoldani azokat, akkor nagyon jó esély van, hogy azok működhetnek. Ha valaki csak egyébként a tévé előtt chipset rákcsálva gondolkodott rajta, hogy vajon ő mit kezdene ebben meg abban a helyzetben, az a baj a gondolatokkal, hogy azok ilyenkor nagyon elillannak. Értem. Szerencsére egy lépésnél már tovább vagyok, mert jó párszor már eljátszottam ezeket a szituációkat, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy vajon meg tudsz győzni arról, hogy nem vagyok eléggé felkészülve. Megpróbállak. Próbáljuk meg. Erről is megpróbállak. Ott állj meg, ahol vagy! Add ide a táskádat! Add ide a táskádat! Nem jössz sehova, állj meg! Állj meg, nem tudom, van benne pénz! Ott állj meg, ahol vagy! Megmozdulsz, szétváglak! Oda üljél, nem mész sehova! Oda üljél! Azaz, meg nem mozdulj, meg mit csinálsz? Hova szaladgálsz? Nem akarsz meghalni, ugye? Nem. Jó van. Nem. Jó van, megnézzük, mi van a táskában. Na most viszont fussál. Futás. Ja, most kéne futnom, hoppá!
Én már leakadtam, hogy már mi van a táskában? Hát... Oké, hát egy újabb mítoszon vagyunk túl. Azt kell, hogy mondjam, hogy eléggé megleptem magamat. Eléggé azt gondoltam, hogy vannak mindenféle elképzeléseim, de hát nem úgy alakult, mint ahogy elképzeltem. De itt egy csomó mindent te is használtál, amire, hogy is mondjam, az én elképzelt szituációmban nem feltétlenül szerepeltek ilyen eszközök, meg ilyenek. Rögtön az elején az iszonyú hangerő. Aha. Azt hiszem, a kés, mint Igen. olyan, ami egy vizuális eszköz. Tehát igazság szerint most minden érzékszerveden keresztül az érkezett az agyadba, hogy úristen, itt most valami borzasztó Ilyen nagy baj red van. flag, hogy így Pontosan váljon. erről van szó, és abban a pillanatban igazság szerint ez a gondolkodó részünk, ez így nagyjából lekapcsol. Ez nem egy megbízható dolog, ilyenkor gondolkodni már nincs idő. Egy nagyon tipikus női érzelmi válasz az, hogy kicsi vagyok, összehúzom magam, nem vagyok veszélyes, hát hogyha megúszom a helyzetet. És egyébként ez történt. Igen. Amiért én egy picikét utána levettem a nyomást, és mondtam így félhangosan, hogy futás, az pedig az, hogy egyébként egy ilyen játékos szituációban, ha te belefagysz, pont ugyanúgy traumatizálódhatsz. Azt szokták mondani, hogy mennyire leszel stresszes, hogy így mondjam, tehát mennyire mélyre zuhansz. Ha külső tényezőket nézem, csak az két külső tényezőtől függ. Az egyik az a veszélyérzékelt foka, a másik pedig a rendelkezésre álló idő ahhoz, hogy ezt a helyzetet te megoldhassd. Egy teljesen hétköznapi példa, tehát ha 100-zal jön egy autó, és ezt te észreveszed 200 méterről, és te az úttesten vagy éppen, akkor nem hiszem, hogy nagyon ideges lennél. Ha kinyitod a szemed és 10 méterre van, akkor le fogsz fagyni. Itt, amit láttál, az az, hogy gyakorlatilag nulla időd van, mert haladok felé, tehát már a helyzet kellős közepében vagy, üvöltök, és ott van egy csattanó kés, tehát igazság szerint ez sakmatt. De akkor, hogyha jól értem, akkor itt arra is szükség van, hogy egy sokkal mélyebb és másmilyen önismeretre tegyünk szert. Azt gondolom, hogy egyrészt igen, másrészt pedig tehát egy önvédelmi kurzusnak kell tartalmaznia ilyen szituációkat. Olyan szituációkat, ahol te mindenképpen ki fogsz billenni, amire mindenképpen tudsz valami jó megoldást adni. Az, hogy tudjál rá jó megoldást adni, az ilyenkor nagyon sokszor az instruktornak a dolga, mert magadtól hogy tudnál. Ha ezt most egy hét múlva megcsinálnánk még egyszer ezt a szituációt, és én adnék neked 10 másodpercet, hogy hátat fordítsak neked, én azt gondolom, nem vagyok benne teljesen biztos, de valószínűleg megpróbálnál elfutni. Na hát ez elég reményteli akkor, tehát hogy még akkor is ezt a mítoszt ezt most elengedhetjük, tehát hogy nem sikerült az elképzeléseim alapján cselekedni, de legalább van valamilyen reményteli vég, hogyha gyakoroljuk, akkor van esély arra, hogy ezt az időt, ezt a reakcióidőt lerövidítsük. Igen. Viszont valami dolog, ami nekem még eszembe jutott, az az, hogy én úgy érzem legalábbis, hogy egyszerűen így aranykorát éljük a különböző edukációs tartalmaknak. Hogy az ember csak rákeres, akkor jöttünk jön az, hogy 100 módon hogyan védhetem meg magamat, mi az a megoldás, amire nekem szükségem van, és gondolkoztam is, hogy így elgyakorolom így bátraimmal, meg mindenféle ilyesmi, és egyébként nem tűnt egyébként olyannak, ami nem működhetne a valóságban. Itt egy csomó mindent el is hoztam magammal, amit így gondoltam, hogy neked így megmutatott, hogyha végignézed, te 20 millióan megnézték. Tehát, igen, ez a kedvencem egyébként. Az a kedvenced? Okay. Nem konkrétan ez a videó, hanem ez a témakör. Tehát a harcművész mítoszok. A harcművész mítoszok. Igen, de az önvédelmi mítoszok nagyjából pont ugyanolyanok. Két óriási nagy probléma van ezzel, hogy ha megnézed ezeket a támadásokat, amik ellen itt a hölgyek védekeznek, és fölmész az internetre és rászánsz 15 percet, hogy valódi támadásokat keress, amiket mondjuk biztonsági kamerák rögzítenek, akkor rá fogsz jönni, hogy a dolognak a meccéspontja még csak közel sem létezik. A másik, még sokkal nagyobb probléma talán, hogy itt elhitetik veled, hogyha te például itt a bicepszem alatt megnyomsz egy pontot, segítek, semmi nem fog történni. Ha a fülem mögött kezded el nyomkodni a pontot, akkor az nekem fájni fog, attól én marha mérges leszek egyébként. Okay. Tehát, hogy elhitetnek egy csomó olyan dolgot a nőkkel, hogy egyébként neked egy fizikai küzdelemben ezekkel az eszközökkel, amiket itt mutogatnak, neked mondjuk van esélyed egy 80 kilós férfival szemben. Fizikálisan lehet esélyed akkor, ha ezt jó időben csinálod, és semmi más nem fogsz tudni vele, csak időt nyerni. Tehát tökörrugni egy férfit, szuper dolog, ha sikerül megcsinálni, lehet, hogy tudsz vele időt nyerni, lehet, hogy még sokkal mérgesebb lesz. Ezek mind szuper dolgok lehetnek, ha hirtelen jön, kellő erővel jön, egyébként képes vagy tényleg megcsinálni, és tudod a következő lépést. Mert mondjuk itt belekaparni a szemembe az előző szituációban, az lehet, hogy nyertél volna vele egy másodpercet, de hogy mit tettél volna a következő másodpercben? Hát akkor nézzünk ilyen következő másodperceket, és nézzünk egy-két ilyen mozdulatot. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy akkor mi az, amit mutatni fogsz nekem, hogy ha ez nem működik, akkor mit kéne tenni. Úgyhogy jó, lássunk hozzá. Nézzünk mítoszt akkor. Jól van.
vannak olyan mozdulatokat, amiket nem is próbálnék megcsinálni, de volt egy csomó olyan, ami nekem egyébként teljesen kivitelezhetőnek tűnt. Például ez a csuklófogás mozdulat, ez tökre olyan, amit úgy gondolom, hogy talán még egyébként meg is tudnék csinálni. És erre néztem is egy ilyen technikát, hogy akkor így vagy ki kéne így csavarnom így a kezemet. Aha. És melyik akkor kézzel utána fogja meg a csuklódat? Hát nem tudom, erre nincs válaszom, de akkor válasz egyet. Jó, és nézzük akkor... meg azonos kézzel, ha megfogom a csuklódat. Szóval, vagy egy olyan mozdulattal, hogy egy éles mozdulattal így... Nem fognak erősen, tehát próbálok nagyon lazán fogni. Igen. Segítek egy kicsit, húzd magadhoz egész közel a kezemet, próbáld meg, tehát, és próbálj meg testből elfordulni arrafele, ne a kezeddel. Próbálj meg behúzni egész magadhoz, és testtel abba az irányba próbálj meg elfordulni. Igen. Na, hát tehát, ez meg sikerült is. Hát igen, csak nem így mutatták. Ja. Rettenetesen kevés olyan van, hogy én most téged megtámadtalak. Léci, csináld a technikát, bármit, csak ne gyorsan, ami eszedbe jut. És futok. De éreztük ezt a támadást, ugye? Tehát, hogy megtámadlak az utcán. Szóval, hogy ha megtámadlak az utcán, és megfogom a kezedet, annak valami oka van, azt hiszem. Talán a legtöbb esetben például az, hogy el akarlak téged húzni valahova. Megfogom a kezed, és elkezdelek húzni. És megyünk, és megyünk, és megyünk, és megyünk, és haladunk, így pontosan. Tehát, hogy... Gyere, kérjünk föl! Oké. Érted, hogy mi a baj ezzel? Hogy az nem támadás, hogy megfogják a kezed. Az önvédelemben ezek nagyon hasznos dolgok, de ez csak egyetlen egy nagyon-nagyon szűk szegmense. Az önvédelmi videókban ilyenkor szokott jönni az, hogy akkor csinálunk valami olyat, amivel a másikat harcképtelenné tesszük. Hát én arra gondoltam, hogy így valahogy egy ilyen támasztékot rúgnék ki, tehát hogy valamilyen sípcsont jelleggel. Na ezt egész bátran kipróbálhatjuk most, akár teljesen élesben is, ha puhatalpú cipőd van. Nem is tudtam megcsinálni. Úristen, de rosszul fogod. Csak itt állsz itt, mint egy szikla. Hát igen, pont erre akarok kiukadni, hogyha... Jó. És most nyilván itt nem fogsz kékre, lirára meg halálra verni, hát csak nem. A saját belső érzésedre vagyok kíváncsi, hogy szerinted tudnál-e kárt tenni bennem fizikálisan? Nem. Én is erre gondoltam. Nem. És most már ez a válasz a kérdésre. Ja. Tehát nem. Tehát akkor nekem az esélyem van, arra van igazából esélyem, hogy bizonyos mozdulatokkal minél hamarabb elmeneküljek, vagy? Akár igen, ha nem foglak tudni elkapni. Tehát valamivel csökkentened kéne a harcértékemet egyébként, csak tudnál olyat csinálni, mivel ezt te tényleg meg tudod tenni. Szerintem az önvédelmi eszközöket azokat nőknek találták ki. Ha te például most tudod, hogy baj van, és neked van egy gáspréd, amit te most már a jobb kezedben tartasz, igen, mondjuk, akkor valószínűleg az szépen el lesz dugva hátra, és az nem baj, hogyha látom, mert hogyha kiszúrom, hogy mi van nálad gáspréd, hát akkor buktad a helyzetet. De ha ezt el tudod egyébként úgy, hogy hátul van az a gáspré már a kezedben, és én most fogom meg abba a kezedet, na akkor most mit csinálnál? Akkor az már tanult mozdulattal teljes testből húzom a kezemet. És a következő mi lesz? A következő meg lesz spray. Nagyon jó! És a következő mi lesz? Egy menekülés. Tökéletes, köszönöm szépen! Az önvédelmi kurzusoknak leginkább arról kéne szólni, hogy megmutassák azt, hogy milyenek ezek a helyzetek. Nem pedig arról, hogy becsapjanak téged, hogy megkapd a tuti megoldást. Mert ha kézzel-lábbal szeretnéd magad megvédeni, és 51 kiló vagy, akkor azt gondolom, hogy neked el kéne menni valami küzdő sportra, ahol verekedned kellene, és akkor néhány év alatt el tudnál jutni olyan szintre talán, hogy ha meglepetésszerűen valakit meg tudsz ütni vagy rúgni, akkor tudja neki fájdalmat okozni. És nagyon messze járunk attól, valószínűleg sosem jönne el az az idő, hogy te egy 80 kilós férfit kézzel-lábbal le tud győzni. És az önvédelem, ezért mondtam, nem a győzelemről szól. Tehát minden megoldás jó lehet. Ha te hisztirohamot kapsz, pánikrohamot kapsz, és kibillentesz engem annyi időre, amíg pofán fújsz a gásprével és elszaladsz, az például egy tökéletes megoldás. Nagyon-nagyon sok jó megoldás van. Nem feltétlenül azok a jó megoldások, amiket itt most a telefonon mutogattál. Hát igen, most, hogy így végighúztál így a padlón, ez így eléggé meggyőzőnek tűnt, hogy ezek valószínűleg nem annyira jó megoldások. Úgyhogy ez meggyőző volt, Attila, köszönöm. Hát én meg vagyok győzve teljesen. Hát nagyon hatásosan megmutattál egy-két olyan mozdulatot, amit én azt hittem, hogy hát akkor meg lehet tanulni videók alapján, de úgy tűnik, hogy nem feltétlenül annyira egyértelmű. Viszont nekem egy olyan kérdésem lenne, hogy akkor én most egyébként mit tegyek, vagy mit tehetnek a hozzám hasonlók, mi a következő lépés? Pontosan ezért kezdtem én el gondolkodni ugye a civil szférában és ebben az önvédelem témakörében, hogy mi az, amit mindenképpen elmondanék, mi az, amit mindenképpen megmutatnék az embereknek. Ezért sikerült nekem erre egy ilyen, hát egy nagyon-nagyon
tömény 3 napos kurzust összehozni, ez egymás követő 3 nap. És félreértés ne essék, ez nem edzésről szól, tehát vannak benne gyakorlati részek is, de egyébként sokkal kevesebb, mint az elméleti, és nem is ígérem azt senkinek, meg nem is akarom, hogy elvégzi a 3 napos kurzust, és legyőzhetetlen harcos lesz, és 3 támadóval, akiből az egyiknél kés van, a másiknál pisztoly, simán mindenkit le fog harcolni, szó sincs róla, viszont lehet, hogy nem fog oda menni, lehet, hogy ki fogja kerülni. Talán az a legnagyobb célja ennek az egésznek, hogy kialakuljon, legalábbis elinduljon egy olyan gondolkodásmódnak a kialakulása, amire mondhatjuk azt, hogy defenzív. De hát erre tényleg ez a 3 nagyon tömény nap is elég kevés, de abba talán belefér, úgyhogy ott látlak szeretettel. Hát egy biztos, hogy én nagyon várom, mert most rengeteg minden van a fejemben, de úgy gondolom, hogy erre idő kell, hogy akkor ezt így át tudjuk gyakorolni, meg beszélni. Én nagyon-nagyon köszönöm, és biztos vagyok benne, hogy mindenki ezt látja, és nagyon-nagyon hálás lesz. Úgyhogy én köszönöm neked a segítségedet, és nem tudom, egy ilyen high five-val esetleg? Maximálisan. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. Hát a tévhiteket itt hagyom, de biztos visszajövök gyakorolni. Találkozunk az edzőteremben.